És a sushi készítőt azt kitől kapja? Sushi készítőt. Vagy simán valaki beküldi, vagy ez egy termék megjelenítés? Szerintem ez egy webáruház, akik sushi készítőt is árulnak. Ja, értem. Érted? És akkor adott egy mérőedényt, egy kis italt, egy ilyen kaparó, akármicsodát, meg egy sushi készítőt. Sushi készítőt, hogy legyen sushi. Igen, sushi. Arra kell sushit elkészíteni. Kitől is kaptam ezeket. Meg egy vitamin. Ja, és kapott egy nagyon jó, egy 1000 mg-os C-vitamint, ha jól látom, hogy azért azt nem árt egyébként. Igen, további jó egészséget kívánunk, mesterné. C-vitamit. Nem vitamint, vitamit. C-vitamint kapott, igen, hogy szedje. Egy kis egészséges vigyázni kell. Akkor itt van egy papír. Kedves Zoltán, kérem fogadni a csapatunktól ezt a szerény csomagot. Sushi készítés segítségre szeretné. Hogy? Sushi készítés, ez nem megy. Tehát ez nem megy. Eszközzel, hogy a Dancsó Péter kívánsága teljesül és készítse a sushi. A Dancsó azt kívánta, hogy készítsen susit. Igen, de miért érzi úgy, hogy az S betűseket akkor essé kell változtatni azért, mert ő a susinak mondja ki, késísétek. Na, és akkor itt felolvassa a levelet, hosszan olvassa a levelet, oké. Megnézzük, milyen KFT elrakja, és kibont egy másikat, mert ő kapott még egy csomagot, gyerekek. Tele van a mester ajándékokkal. Nem tudom, micsoda. Egymás után nyitja a csomagokat, ez egy... Az valami, nem tudom, valami edény. Hát ez nem tudom, valami tárolóedényt kapott. Meg fogom tudni, micsoda. Meg fogom tudni, csoda. És kapott egy... Ő néha ki. Nem hiszed el. Nem tudom, mi a Szentgó. Gofrésütő. Kapott egy ilyen meleg szendvics sütőt, egy ilyen gofri készítőt, meleg szendvics sütőt is kapott. Hát ebből új receptek lesznek. Susis gofri. Valami ilyesmi. Ugye meg is tudjuk, mi az. Tehát gondolod, de milyen lehet, hogy elindítod ezt a csatornát, nézik pár százan, nézik pár ezeren, aztán van 50-60 ezer feliratkozót az ország, minden tájáról levelet kapsz, ajándékokat kapsz, bíztató e-maileket, hogy csinál tovább. Tudjuk, hogy maga a jelenség valójában miről szól. De hogy képzeld el, hogy egy hétköznapi átlagos embernek egyik pillanatról másikra lesz 70 ezer feliratkozója, és ajándékok is levelek. Hát ez neki azért ugyan óriási öröm, hogy most vele nevetsz, vagy rajta nevetsz, ez más kérdés. De valójában neki ez most egy 60 éve várt pillanat, ami vele történik. Ez maga a Kánaán. Ez maga a Kánaán, és nem csak az ajándékok értéke miatt, tehát nem erről beszélek, hanem hogy van egy képzelt elismerés, amiről mindannyian tudjuk, hogy ez nyilván csak az, ugye? Mert hogy azért itt nem arról van szó, hogy most tényleg szeretik a munkádat, hanem kíváncsian várja az internet népe, ami kegyetlenül tud valakit felemelni, és ugyanúgy ledobni és leszámolni vele egyik pillanatról a másikra. De hogy neki azért ez most óriási öröm lehet. Óriási öröm. Mit találtál, mit csinált még? Azt szeretném megkérdezni a hallgatóktól, akik jobban ismerik nálam a munkásságát a mesternek, hogy a kalapjának a belső felére, vagy a karimájának az alsó részére írva van valami. Hogy azt valaki írja már meg, hogy ez micsoda, meg. Hogy mi van a kalapján? Igen, hogy mi van, és egyébként egy ilyen kontaktgrillt kapott, ami ilyen szendvics összesütő, bedugja a mester, és kézzel próbálják, hogy melegszik. Mert ő bátor! Imádom. Ő bedugja. Nem így. Kinyitja a sütőt. Szóval itt lehet mesütni. Mesütni. És bedugja. Be is dugta a 220-ba. Múlattól működik is, már világít. Meg melegít is. Világít és meleg. És bedugja a kezét. Érzi melegít. Múlattól működik is. És a sushit... Elhetik csomag, enni volt. Most köszön el. Köszönöm szépen a csomagokat. Tovább is minden jót kíván. Ellen Zoltán, Videoinfo Eto. Hello, sziasztok! És meg vagyunk. A mesterrel meg vagyunk. A mesterrel elköszön. Tehát már nem is főzős videó, ez már egy külön kicsomagolós videó. Tehát itt már egy hete éhezteti a tömegeket, hogy legyen valami a sült krumpli után, majd jön a mester, de nem főz újra, hanem kicsomagol. Váratja a népet, hogy mi lesz a következő. Ha nem tömlős sushit csinál, akkor nem a barátom többet egyébként. Némi gofriba. És a tömlős sajtos gofri kell, hogy a következő legyen. És ugye egy hete volt a sült krumpli, 5 napja már sportkamerát kapott, azt tesztelte, és most a legújabb ugye ez, amit meghallgattunk. Basszus. Tehát már az utolsó recept óta
2 olyan videó, mert ahol termék megjelenítés van, és nem recept. Rengeteg dolga van, nem csoda, hogy nem jött az ideje a másolhangzókra. Továbbra is dolgozunk egyébként, hogy felhívjuk, egyelőre nem tud velünk beszélni. Nem. Többször megpróbáltuk, Júli is Azt próbálta, állandóan nyomoztunk csomagokat utána. mond. Nem, azt mondta, hogy nem engedik, hogy a munkájén felvegye a Igen, telefont, igen, és ezért neki a aha. délelőtti órák azok nem jók. Próbáltunk Zoli bácsival, a mesterrel többször kapcsolatba lépni, Julinak válaszolt az e-mailre, nagyon kedves, elküldte a számát, de mondta, hogy nem hívhatjuk föl, mert nem veheti fel a telefon. Nem sikerült belőle kiszedni, hogy mit csinál. Viszont Hogy mit dolgozik. Ha délután lennénk, lehet, hogy egyszerűbb lenne, de egyelőre reggel azt mondja, hogy nem tudunk beszélni, bár nagyon szívesen beszélgetne velünk, de nincs rá lehetőség, ugyanis nem telefonálhat a munkahelyről. Ezért nem tudjuk még a mestert adásba Viszont tenni. indirekt módon kapcsolatba léphetünk vele, ha küldünk neki egy jó kis csomagot. Basszus, küldjünk Egyébként már egy tényleg. Rádió 1-es csomagot neki, és akkor benne leszünk egy ilyen kibontásba. Aha, Vagy rakjunk meg egy-két össze valami. konyhai eszközt is. Konyhai eszköz Jó. rakjunk össze. Igen, valami konyhai eszköz. Jó, akkor visszajönk Szabiról, a meteorológiai léggömböt nem szabad elfejteni, Nem. és hogy És Zoli Zoli bácsinak bácsi. küldünk, mert ha még csinál Mindenképpen. csomagolós videót, Egy jó csomagot. de mit tudunk küldeni? Hát most már az öreg tele van kamerával, Hát, gofisütővel, robotgépe van, robotgépeket érted? kap Hát most na. már. Figyelj neki, ma minden út egy ajándék a postára, mert nem tudod, hogy mi a Hát következő, amit figyelj, kap. merjünk nagyot álmodni, küldjünk neki, mit tudom én, egy tökgyalút. Igen. Egy tömlő sajt kinyomót kéne Többes szerezni. kinyomót, igen. Figyelj, ne? És egy kis vasabit. Majd, ha megcsinálja a tömlősajtos tojást, susit. vagy nem tudom. Figyelj, ő mindenek körül. Hát egy csomagot rakjunk neki össze. Nagyon szeretnénk vele beszélni, de mondom, egyelőre sajnos nem tudunk vele kapcsolatba lépni. Na, mi pedig 9 óra után megyünk tovább, és hívjuk Gyugyit, gyerekek, Gyugyit hívjuk. A szurkolók újra imádják a csapatot, a csapatkapitányt. Jelen pillanatban az Európa bajnok selejtező tabella elején állunk, így mennek a srácok nyári szünetre, úgyhogy mindjárt hívjuk Balázs rögtön a hírek után. 3 perc, pontosan 9 óra. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora, Balázsék, hamarosan folytatódik. Műsorajánló. Már csak 4 nap. Pénteken